Az Alföld. Mit nekem, te Zordon Kárpátoknak, fenyvesekkel vadregényes tája? Tán csodállak, ám de nem szeretlek, s képzetem hegyvölgyedet nem járja. Lenn az Alföld tengersík vidékin, ott vagyok hon, ott az én világom. Börtönéből szabadult sas lelkem, ha a rónák végtelenjét látom. Felröpülök ekkor gondolatban túl a földön, felhők közelébe, s mosolyogva néz rám a Dunától a Tiszáig nyúló róna kép. Déli bábos ég alatt kolompol kis kúnságnak 100 kövér gúlyája, deleléskor hosszú gémű kútnál széles vájú kettősága várja. Méneseknek nyargaló futása zúg a szélben, körmeik dobognak, s a csikósok kurjantása hallik, spattogása hangos ostoroknak. A tanyáknál szellők lágyölében ringatózik a kalászos búza, s a smaragdnak eleven színével a környéket vígan koszorúzza. Ide járnak szomszéd nádasokból a vadludak esti szürkületben, és ijedve kelnek légi útra, hogyha a náda széltől meglebben. A tanyákon túl, a puszta mélyén áll magányos, dőlt kéményű csárda. Látogatják a szomjas betyárok, Kecskemétre menvén a vásárra. A csárdánál törpe nyárfaerdő sárgul a királydinnyés homokban. Odafészkel a visító vércse, gyermekektől nem háborgatottan. Ott tenyészik a bús árvalányhaj, s kék virága a szamárkenyérnek. Hűstövéhez déli nap hevében megpihenni tarka gyíkok térnek. Messze, hol az ég a földet éri, a homályból kék gyümölcsfák orma néz, s megettök, mint halvány ködoszlop egy-egy város templomának tornya. Szép vagy Alföld, legalább nekem szép. Itt ringatták bölcsőm, itt születtem. Itt boruljon rám a szemfödél, itt domborodjék a sír is fölöttem.